Mi kell ahhoz, hogy egy autóból Audi legyen? Elhatározás, mely nem ismer határokat. Évente 2,5 millió tesztkilométer. Perzselő hőség. Erős eső. 350 km/h sebességű szél. Só. 100%-os páratartalom. Olyan folyamat, mely során a tesztautó 19 hét alatt 12 évet öregszik. Olyan eljárás, amit minden Audinak ki kell állnia. Az A1-től az A8-ig. Olyan emberekre van szükség, akik nem csak a csomagtartó hangját hallják meg, hogy megtalálják a zavaró hangokat. Mindig. És mindenhol. Olyan mérnökökre van szükség, akik nem elégednek meg kevesebbel, mint a tökéletessel. Mindent látnak és mindent optimalizálnak. Minden rést és minden illesztést tizedmilliómod pontossággal. Olyan bőrre van szükség, ami jobb a bőrnél is. Ami 45 különböző terhelési vizsgálaton is megfelel. Ausztrália legnagyobb madarának tollára van szükség. Csak az emu tollai teszik lehetővé a tökéletes lakkozást. Merülő lakkozás. Nagy fordulatszámú porlasztás. 100 mm, de 110%-os precizitás. És mindenek előtt 100 év tapasztalatra van szükség. Törekvés a tökéletességre. Csak így lehet egy autóból Audi.